Elmentem a motorvállalatok tüdőge át, de ott is itt hogy hótyogott az öreg. Ott jössz a táj és sokkal. Szegény gyerek, hogy van, egyszer nem tudok. Sei lasciano quello che vuoi che sia. E io sono già bene qua, non so, Mindig eszembe jutott a többiek, amikor rettünk élni oldalról, nem csak most lenne rá, én mondom már. Meg lehet igazolni. De figyelj, azt nem értem át, hogy egy disznó gondolva, meg a Getvi, el vannak forrazva, a Getvi 3 kilométerre, hogy épp van a úton, az még mindig vannak képen. Mondom, hogy az egyiknek történetesen hezatodás nincs, ahol fapadosok vannak, ahol ezért nem fapadosok, most jönnek meg minden fapadásra. Hát azt idejtjük, hogy amikor szálltunk lefelé, és a pilótát csak szinte szállás, akkor nem a utóra érkezünk. Hát a 34 kilométer van a két meg. Nekem nem úgy látszott, hogy mi Nekem tudod, hogy tetszett, amikor hazajöttünk. Azt mondjuk, hogy mindenki hosszú oldalon közlekedő autóba, körforgalomba, úgy elmennek balra, csak úgy zörrel. Mindenki másképp. Meg úgy tudtam meg, hogy ki a külföldi, vagy ki a őslakos. Sok marosok ember járott egy utcán. Hogy valakinek neki mész, és azt mondja, hogy szólj hogy ő kérő családot, nem te, az ő. Az idegen az nem kérő családot, az egy mondja formáig. Fehér bőrűre és meg színes bőrűre is. Aztán mindenki társadalmasabban volt, hogy mindent elcsinálták, jaj, nem szabad. Fontosabb is van. Erre mondjuk sem. Csinálás jó. Az is egy el is jártam, jó sok fürgébb is van. Meg amikor fél oldalas mozdulva jötték, azután az Egyszer mindjárt az elmúlt hallgatói állomásban. És meg volt aztán azzal nem voltunk képesek, hogy csináljuk az állomásban. Nem, most ugye mikor annak meg kezébe Zoli Pálszak, Szergére is úgy vagyunk, amikor együtt voltunk, rajta volt a vasadon látszott, vagy tudunk. Oda hogy van meg? Szépen beszól, egy kicsit szólítál meg. Oda tényleg nem színál, de irán meg. Indulás előtt ütés van kétszer, mi volt tiszta változat. Azt bejött, el is vágál ezt. Nem tudom, hogy majd is jól, mert olyan királyszó sikerült. Mikor fejlesztettek meg, azt mondjuk, hogy hogyan menjünk.